Na, megérkeztünk. Első dobás. És egy nem is rossz csuka támadt rá itt a dologra. Mindjárt mondom itt a részleteket. Itt szoktam tudni, hogy itt megáll a csuka, de hogy első dobásra azt azért nem gondoltam volna. Mert ugye van itt egy ilyen kis öblözet, és ebben az öblözetben ugye megáll a kis hal itt a torkolatban, és ugye ezt a megálló kis halat szedegeti sokszor a csuka, meg más ragadozó hal is, de most itt a csuka a célpont. Annyira nem is rossz csuka. Jó szájszélesen akadt, az a szerencsém, mert ugye UL bottal vagyok. Nem is rossz csuka. És ott a kis twister a szája szélén, ezzel a kis detektorral jól el lehet játszani ezekkel a csukeszekkel. Na gyere ide! Kicsit engedek rajta. Az UL bottal idén sikerült egy jó pár csukát fogni, szerencsére. De tavaly ilyen tájt harcsákkal lehetett harcolni. Most szerencsére van egy pár csuka. Van egy pár kirohanása neki. És ott a csukánk. Na remélem már most meg lesz. És meg is vagyunk. Na, első dobás, első hal. Még én is vizes lettem. És nem is rossz csuka. Fú. Itt a kis detektorpálca. Nyugi. És első dobásra megvan a csukedlink. Nagyon jól szájszélesen akadt a kis csali. És egy gyönyörű csuka tettes. Na, valahogy megpróbálom lefotózni. Aztán remélem lesz itt még más jelentkező is. Hú, de szép! Hát megjött itt az első hal, és hát ez nem volt benne a pakliba. Még amikor elindultam, hogy első dobásra tisztán ilyen gyönyörű csukát sikerül elcsípni. Tényleg gyönyörű tiszai jószág itt a torkolatban. Egy fotó, aztán mehet az útjára. Fú, nagyon jó kezdés. Gyönyörű tiszai csukesz. Na hát ez annyira nem volt elegáns. De visszament. Lehet tovább a peca. No, itt a pálca egy detektor. És ezzel jöttem ilyen kis twisterrel le próbálkozni. Azt ugye tudni kell, hogy igazán akadós és köves itt ez a rész, ahogy mutatja itt a mellékelt ábra. Viszont itt a köveken, na ez kijött szerencsére, itt a köveken szeret ugye a kis hal megállni, és ezen a kis halon szeret megállni a csuka is, mert ugye ezeket a kis halakat fogyasztja itt a csukánk, és itt bár akadós a terep, de mikor ilyen lenti víz van, hát lenti, ugye nem szerencsés ez, hogy lent van a víz, de ebben a vízben, itt ebben az öblözetben gondoltam én itt megpróbálni a dolgokat. Itt arra kell figyelni, meg hát megpróbálni, hogy tényleg itt a kövek fölött mellett elhúzni a kisméretű csalit, mert itt ugye kisméretű csali kell, mert akkora a táplálékhal is, amit fogyasztanak az itt lévő ragadozók. Szóval ehhez mérten nekem is egy 2 incses twisterem van most fent, amire jött ez az első jelentkező. Itt ennek az a varázsa, hogy ugye 1-2 hal szokott állni itt a köveken, és azokat egy pár dobás alatt el lehet csípni, de tényleg ez teljesen kiszámíthatatlan dolog, kiszámíthatatlan a sztori.
Ahogy látjátok, most már nyárfaszöszünk is van dögivel. Ez is elindult. Ugye, ami szomorú az egészben, hogy tavaly ilyenkor azért harcsázások voltak, meg harcsáról szólt itt ez a történet, nem a csukáról. Hát itt ez a vízállás most annyira nem harcsás, sajnos. De szerencsére más ragadozó, meg még elcsíphető. Bár ugye... Na, megint kapásom volt. Ez valami kisebb hal lehetett, mert ilyen rezgős kapás volt. Ugye ami rossz ebben, hogy ténylegesen az agyva meg ilyen feladó félben van. Érdekes majd, hogy mi lesz itt a nyáron az agyvával. Ugye jósolnak sokan sok mindent. Itt, hogy mi lesz ezzel a kis folyóval. Sajnálom, ha kiszáradna, ez tény és való. Meg sokan. Itt ugye vízkezelőnek kéne valamit csinálni ezzel a vízzel, ugye. Hát na. Na, megvan a kövünk. Mondom, itt elsőre ez a pedzegetős, vagy na, a horsó visszaváltós. Ez úgy néz ki, hogy valami mattabb dolog. A második meg ez a pedzegetős, ami szerintem el is szakadt most, ugye. És itt ugye ez bizonyítja, hogy kő volt, mert kő és nem fa, mert ugye a fluorokarbonom szerencsére megmaradt, és itt a kapocs ment el egy darab fluoróval. Na, kapocs új csali, aztán újra kezdjük. Itt a fluoró fent van, ez már itt a sokat látott Cigar PM-feles Grand Max FX, ám ugye szerencsésen megmaradt most, erre egy 3.0-ás Dual Lock Snap kerül fel simán. Ugye itt ez most finom bot, finom peca, ugye ez egy fekete színű kapocs, ezt nem kell túl bonyolítani. Egy egyszerű kötés. Majd itt ezzel a kis fogóval simán lenyisszantom a végét, aztán mehet is tovább a peca. Fogok gyanánt itt, ismét ez egy kis praktikus sztori. Ez is Mustad, ugye régen híres volt itt ez a cég, ugye a horgokon túl, itt a fogókról és eszközökről és ténylegesen kiegészítőkről is. És ugye ez a kis kulcskarika nyitóval ellátott fogó is, ugye ennek a szortinak a része. Ugye ténylegesen régen, talán nekem is ez volt az a márka, amiből tényleg az első fogómat megvettem annó, és ez az annó az már tényleg nagyon annó volt, mert az már bizony szerintem 20 éve volt, és ugye utána ez a sztori megszűnt egy darabig, és most ugye újra ugye színre léptek és szintérre léptek. Nem egy mai márka ez. Tényleg, talán meg azt mondom, hogy a legelső szakál nélküli pontyozó horgom is szerintem a Mustadtól volt. Ugye ez sem mostanában volt már, ugye, hanem ténylegesen, hát ugye mondjuk ki, hogy ez is 10 éve volt, és mondom, Magyarországon a legelső pontyozó szakál nélküli, ilyen boilis formájú horog, ilyen fűzetcsel is horog, ami ugye követelmény volt ilyen tavakon, ugye az is ettől a cégtől volt, szóval ez nem egy mai sztori.
De a lényeg, hogy újra vannak musztátfogók is a piacon, szóval érdemes akár pergetéshez, vagy akár más pecához megnézni itt a szortit. Mert vannak érdekességek is, ugye az alapfogók mellett ugye ilyen csőrös fogók, krimpelőfogó, wolframvágó, stb. És akkor még a késekről nem is beszéltünk, az megér majd egy külön misét. No, de menjen tovább a peca. No, ez a rész, ez lehet, hogy itt bezárul most itt a mai napon. Itt a lényegben, meg a dologban, a napban az volt, hogy ugye csukára érdemes az ilyen visszaforgókat és ilyen álló öblözeteket megkeresni, és hajtani, meg dobni. Ilyenkor nyártájt, meg meleg vízben, mert a csuka az bizony szereti a longót, és szereti az ilyen állott vizet, mint ami most itt is van, nálam ez az öblözet. Szóval nem kell ezt itt a Tisza torkolatra kihegyezni, hanem bármely folyóvízen egy ilyen kis longót, visszaforgót megtalálva lehet itt csukára számolni és számítani. Szóval keressétek ezeket a langókat és visszaforgókat, mert biza meglepetéseket tudnak ezek rejteni önmagukban. És vadvízen az a meglepetés az akármekkora hal lehet, és fogtam én itt már ilyen vízben harcsát is, stb. De ez is most itt a mai napon kellő meglepetés volt, és élvezetes peca volt, és megérte kijönni egy kicsit itt a jó időben dobálni. Szóval megyek tovább, aztán vagy haza, vagy egy zagyvai adással jövök, aztán megnézzük itt meg, hogy mit rejt a zagyva, esetleg, hogy pecázható-e. Na, jövő adásban találkozunk, sziasztok!